Sziasztok gyerekek! Még a 60-as, 70-es években dívott egy vicc, ami úgy szólt, hogy Amerikában kedilekeket osztogatnak, és akkor utána hozzátették, ja, de kiderült, hogy nem Amerikában, hanem Moszkvában, nem kedileket, hanem moszkvicsot, és nem osztogatnak, hanem fosztogatnak. Hát körülbelül ilyen érzésem volt, amikor a Youtube-on keresgélés közben rátaláltam egy olyan filmre, aminek az volt a címe, hogy Igaz mese Luciferről. És hát egy ilyen pátosszal teli megható hangon azt mondja el, hogy hát amikor megteremtette az embert, a Jóisten le akarta tesztelni, hogy az ember szabad akaratából szereti-e őt, őszintén szereti-e őt, és hogy egy kísértés el tudja fordítani, mert aki el tudja fordítani, az nem őszintén szereti, és kérdezte az angyalit, hogy kivállalja azt, hogy e cél érdekében ellenem fordul, és utána kísérti az embereket az idők végezetéig, és Lucifer jelentkezett, hogy ő vállalja, és csak annyit kért, hogy időnként, amikor valakit nem sikerül kísérteni, akkor 1 órát ott állhasson a menny kapujában. És ezt így szépen, könnyes szemmel, könycsepeket fölitatva elmondta, és azt gondoltam magamba, hogy jaj, édes jó Istenem, egy szent mindenkit szentnek lát, ez egy jó szándékú srác, hát ez biztos, hogy még a Luciferről is csak önfeláldozást tud föltételezni, és hát fogtam magamat, és neki duráltam magam, hogy írjak neki, és hát mivel ő kapitányként mutatkozott be, én pedig valamikor kormányos matróz voltam a magyar tengerészetnél, azért azt írtam, hogy hát egy kapitánynak kijáró tisztelettel és fele baráti szeretettel, mint volt kormányos matróz, de szeretném fölhívni a figyelmét, hogy ez nem igaz mese, és Vaj Adelma Szellemerőanyag című könyvében elolvashatja részletesen a szellembukás történetét, és hogy Lucifer nem önfeláldozásból, hanem önszántából fordult Isten ellen, és vezeti szenvedésbe az embereket, tehát ne csináljunk már belőle önfeláldozó jóságos angyalt. A másik, hogy szép dolog, hogy ő Luciferről is csak önfeláldozást tud elképzelni, de a Jóistenről el tudja képzelni azt, hogy egy ilyen teszt érdekében a teremtményei tömegeit hagyja súlyosan szenvedni időtlen időkön keresztül. Hát ez micsoda naivitás. A Jóistennek nincs szüksége egy tesztre ahhoz, hogy lássa, hogy mi van a lelkünkben, hiszen ő alkotott minket, és minden teremtményt a Teremtő Isten a legjobban, minden alkotást az ismer a legjobban, aki megalkotta. Azon kívül, ugye az is egy bukfenc, egy logikai bukfenc ebben a teóriában, hogy nincs szükség kísértőre ahhoz, hogy az ember elforduljon Istentől, hiszen a legelső, aki elfordult, maga Lucifer volt, és őt nem kísértette senki. Tehát az ő szabad akarata már akkor is megvolt, nem kellett hozzá egy kísértő, hogy na, ha aztán a kísértőnek ellenáll, akkor van szabad akarata. Bárki bármikor megtehette és megteheti, és a Jóisten mindenkit szeretettel visszavár. Ami aztán az egész történetnek a végén ugye csodálkozással töltött el, hogy annyira igyekeztem a lehető legkedvesebben, legszeretetteljesebben
teliben elmondani ezt az egész dolgot, de azért a lényeghez ragaszkodtam, hogy kitörölték a hozzászólásomat, maradtak azok a kommentek, amelyek azt mondták, hogy milyen szép volt ezt hallani, és úgy gondolom, hogy valamiért a Jóisten biztos azt akarta, hogy én erre rátaláljak. Rátaláltam, meghallgattam, és ez a véleményem róla. Hallgassátok meg ti is. Sziasztok, gyerekek!